Az év kiállítása, egy hét múlva fényutazás a Munkácsi Múzeumban. Jó estét kívánok! Önök a Hét.tv híradóját látják. Az év kiállítása, így jellemzi a kultúra.ithon.hu Mengyán András következő kiállítását. A polifonikus vizuális tér atya szülővárosában, Békés Csabán most először mutatja be alkotásait. A nagyszabású tárlatot július 14-én késő este mutatják be. Most még a szokásos formájában látható a Munkácsi Mihály Múzeum, ám kicsivel több mint egy hét múlva egy műalkotás részévé válik az épület. Este, miután lekapcsolják majd a közvilágítást, különleges fényfestés segítségével elevenedik meg az intézmény. Ez is része lesz Mengyán András Munkácsi díjas képzőművész kiállításának. Alkotásai nem csak a külső falakon jelennek meg, az előtérben a honfoglalók és a múzsák termében kapnak majd helyet. 14 stáció van, különböző, ez transzparens, tehát üvegből van megépítve egy része ezeknek a stációknak, ami különbözőképpen van transzparens anyagokkal berendezve, amin a lézeranimáció 2 lézer átmegy, és különböző forma átalakulás jön létre. A kérdés az, hogy melyik az igaz, tehát több igazság van, vagy kevesebb igaz. Ahány stáció, annyi igazság. 2013-ban indult az a sorozat, amely kiemelkedő békéscsabai származású képzőművészeket és alkotásaikat mutatja be. Mengyán András 1000 szárral kötődik Békéscsabához, itt Békéscsabán született. A művészete az talán Európában sokkal jobban ismertebb, mint itt Békéscsabán, saját szülővárosában, illetve Magyarországon. A ő műveit főleg Norvégiában, illetve kiállításait Norvégiában, Egyesült Államokban, Nagy-Britanniában lehet látni, és ezért óriási nagy dolog, hogy itt egy különleges kiállítással tudjuk bemutatni Mengyán András művészetét. Az, aki elmulasztja a július 14-i este 10 órakor kezdődő kiállítás megnyitóját, később is láthatja majd a teljes installációt. A múzeum tervei szerint ugyanis 2 hetente megismétlik majd a teljes bemutatót egészen október elejéig. Ez volt már a híradó, további híreinket és videóinkat a behír.hu internetes oldalon találhatják meg. Amennyiben tehetik, maradjanak továbbra is velünk, viszontlátásra!